Szóval szép jó estét kívánok, sok szeretettel üdvözlök mindenkit, Kun László Zsolt vagyok, a My Daily Choice európai képviselője, és a ma este azért jött létre, hogy ebbe az új programba, ami igencsak sokak érdeklődését felkeltette, a legmagasabb szintű információt hozzuk ide önök, illetve elétek, hogy mélyebb betekintést nyerjen a közösség, a terjeszkedő európai piac és azon feltörekvő kereskedők, vagy épp a kereskedés iránt érdeklődők, akik szeretnének ebből a piacból biztonságosan, gyorsan és egyszerűen profitálni. Ma estére megkértem barátomat Amerikából, hogy invitálja meg számunkra azt az úriembert, akinek az elmúlt egy éve parádés. Ugyan 8 év van a szakmában, de az elmúlt egy évben csak, hogy lássátok, több mint $500,000 profitot csinált a kereskedéseivel, és ilyen rövid idő alatt, ilyen magas nyereségi rátával dolgozva sokunknak felkeltette az érdeklődését, és szeretnénk ugye egyre többen magas szinten minimális időráfordítással realizálni azokat az opciókat, amit az AKASHX program az elmúlt napokban, órákban megmutatott számunkra. Úgyhogy meg is kérnénk a ma estének a tolmácsát, hogy kedves Zsuzsa, kapcsolódj be, és akkor invitáljuk meg barátunkat. Amerikából érkezik az úriember. Kérlek, fordíts, Zsuzsa. So, we would like to say hello and greet our best friend Robert Hollis from the United States of America. Az elmúlt 5 évben ő a személyes mentorom. In the past 5 years, he was my personal mentor. Több területen dolgozunk együtt. We have been working together on different fields. És biztosak vagyunk abban, hogy most is a legtöbbet fogjuk kihozni ebből az opcióból. And we are sure that we will do our best from this option. Nemzetközileg amúgy az eredményei megkérdőjelezhetetlenek az úriembernek. His success is unquestionable internationally. És amióta én vele dolgozok, azóta egyre több sikeres partner van körülöttünk. Since I've been working with him, we have a lot of successful partners around us. Úgyhogy meg is kérném barátomat, mentoromat, hogy vezesse fel ezt az estét, és mutassa be Joelt, az estének a sztár vendégét. Úgyhogy sok szeretettel fogadjátok Robert Hollist. So I would like to ask Robert, my best friend and my mentor, to introduce us this nice young man, Joel. And hello, Robert. Well, thank you so much, Laszlo. Köszönöm, Laci. As you guys all know, Laszlo is an incredible leader. Ahogy mindannyian tudjátok, László egy fantasztikus vezető. And so for him to put this together for us, thank you so much, Laszlo. Nagyon-nagyon köszönöm Lászlónak, hogy összerakta ezt a hívást számunkra. I also would like to thank Susanna for doing the translating. Köszönöm Zsuzsinak, hogy csinálja a tolmácsolást. And I would like to share with you some really great things about Joel Arias. És nagyon-nagyon szeretnék veletek megosztani néhány nagyszerű dolgot Joel Ariasról. We are recording this. Felvesszük, ez egy felvett Zoom. I'll make sure to get the link to Laszlo. Biztos, hogy el fogom jutatni a linket Lászlóhoz. But please do your best and share it with everyone. We have 196 people on here. Nagyon kérlek benneteket, juttassátok el mindenkihez a felvételt, már 196-an vagyunk bent a Zoomban. Now, one of the things I love about trading Az egyik dolog, amit nagyon szeretek a tradingben, is when you have experts that teach you. amikor kifejezett profik, expertek tanítanak meg téged. So the first thing I'd like to share with you about Joel Szeretném nekem bemutatni és megosztani valamit Joelről, a legelső dolog. is just how much he wins. Ez, hogy ő mennyit nyert. For some of you that don't understand trading, Azoknak, akik nem értik a kereskedést, you probably understand the word won, valószínűleg megértitek ezt a szót, hogy van nyerés. and lost. And lost, vesztés. So to have 17,747 wins against 1,549 losses is pretty amazing. Úgy gondolom, hogy elég rendes eredmény 17.747 nyertes
1545 elveszített státusz között. But not only that, but he's also a 25K. Emellett ő ráadásul 25K-s vezető, And Joel really doesn't need to do the business és Joelnek igazából nincs szüksége erre a munkára, because he makes so much money trading. mert annyi pénzt kerest a tradingből, a kereskedésből. But last month, Joel was also number one on the leaderboard. De múlt hónapban Joel a leaderboardon is a világ első volt. So Joel made an additional almost $4,000 just from bringing in other traders. Ez azt jelenti, hogy még egy kis extra $4000 is össze tudott regni azzal, hogy meghívott más tradereket. Joel's been doing trading since he was a teenager. Joel kereskedik tinédzser kora óta, So he's been a professional trader for 8 years. és már 8 éve professzionális trader. And he's made over $500,000 in a year. És évente durván $500,000 tud csinálni, keresni. When we're in Hungary, Amikor Magyarországon voltunk, that's when Joel started doing tap and trade. akkor kezdte el Joel a tap-to-trade-et. And since he's been doing tap to trade, he has won over 75% of his trades. Mióta a tap-to-trade-et csinálja, azóta 75%-át a kereskedésének megnyeri. So if you follow Joel's tap to trades, Tehát, hogyha te leköveted Joelnek a tap-to-trade-jeit, you would have already won your challenge. biztos, hogy meg fogod nyerni a challenge-et. One of Joel's best students is Arthur Wainyo. A Joelnek az egyik legjobb tanulója Arthur Wainyo. He's never done trading before. Soha nem kereskedett annak előtte. He passed his challenge Ő átment a challenge-en, and he's made over $25,000 since he passed his challenge less than a month ago. körülbelül egy hónappal ezelőtt nyerte meg a challenge-et, ment át rajta, és azóta $25,000, több mint $25,000 keresett. And he's already withdrawn over $10,000. És nem mellesleg azóta $10,000 ki is vett belőle. So withdrawn means that comes out of TradeX Mastery into your personal account so you can spend it on you and your family. Az, hogy kiveszi, ez azt jelenti, hogy a TradeX Mastery-ből ki tudod venni, át tudod tenni a saját számládra ezt az összeget, és aztán elköltöd a családodra. So Laszlo asked if Joel could come on and teach you guys how to pass your challenge and get into profit. László azt kérte, hogy vajon Joel el tud-e jönni hozzánk, és meg tud-e minket tanítani arra, hogy hogyan nyerjük meg a challenge-et, és hogyan tudjuk ezt a pénzt magunkévá tenni. So without further ado, Joel Arias. Tehát akkor itt van Joel Arias. Hello, everybody. How's everybody doing today? Sziasztok, hogy van mindenki ma este? I'm so happy and grateful that I got this invitation from Robert, from Laszlo, and I'm so happy and grateful for Susanna as well for translating this call. Nagyon-nagyon boldog vagyok, hogy a Robert és a László meghívott erre a beszélgetésre, és köszönöm Zsuzsannának a tolmácsolást. So let's go ahead and get started. Thank you, Robert, for that introduction. That was amazing. Na hát akkor csapjunk is bele. Robert, köszönöm szépen a bemutatkozást. Now, I prepared a presentation for you guys Elkészítettem egy prezentációt a számotokra, that I feel is very important to understand if you wanna follow my traits. Úgy gondolom, hogy ez nagyon-nagyon fontos, hogy megértsétek, hogyha követni akarjátok a kereskedéseimet. The most successful people in the world are the ones that are coachable. Azok a legsikeresebb emberek a világon, akik vezethetők. That means that you will listen and you will follow what the mentor is telling you to do. Ez azt jelenti, hogy odafigyelsz,
és követed azt, amit a mentor mond neked, hogy tégy meg. And we're here to help you guys pass your challenges. And so let's get this started. Azért vagyok itt, hogy segítsek számotokra megugrani a challenge-et, úgyhogy kezdjünk is el. There are a couple things you need to know if you want to learn how to trade with me. Van itt néhány dolog, amit meg kellene tanulnotok, meg kellene ismernetek, mielőtt egyáltalán elkezdtek tőlem tanulni. Number one, I send up to 5 trades per session. And these sessions are London, New York, Sydney, Tokyo. Tehát sessionönként, ami ugye kereskedési időszakot jelent a bizonyos tőzsdéken, 5 trade-et, 5 kereskedést csinál sessionönként, ugye London, New York, Sydney és Tokió tőzsdéiről van szó. If you don't know what this means, the Tehát, ha nem sessions, tudod, mit jelent a session, the sessions that the market are open mean az, amikor nyitva van maga az a bizonyos tőzsde, az a piac, is when your banks are open. For example, amikor a bank is nyitva van, például New York banks open from 8 a.m. to 5 p.m. a New Yorkiak ugye 8-tól este 5-ig vannak amerikai idő szerint nyitva. So does London, Sydney, Tokyo, but we have different time zones. Tehát és mellett ott van Sydney, Tokió, London, akik más időzónába esnek. So trading is possible because of the banks being open to trade. Ugye a kereskedés akkor lehetséges, amikor a bankok is nyitva vannak. And so I sent 5 trades per session of trading. Tehát ő 5 kereskedést visz véghez, sessionönként, tehát ő piaconként. That's a lot of trades for you to take. Ez borzasztóan sok kereskedés a számotokra. And the reason that I sent a lot of trades, it's because Az ok, hogy én miért csinálok ilyen sok kereskedést, I understand that a lot of you guys are still working or have other things to do during the day. mert megértem azt, hogy sokatok napközben dolgozik, vagy egészen más dolgokkal foglalkozik, és így van lehetőségetek. And so the idea is that you will have the time to take a trade and not to force yourself to take a trade when you can't take it. Az van az ötlet mögött, hogy így nem vagytok kényszerítve arra, hogy mindenképpen megtegyetek egy kereskedést, hiszen van rá időtök, a saját időbeosztásotok szerint tudtok ezzel élni. Number 2, 2. you need to follow one of my trading plans if you're copying my trades. Mindenképpen, hogyha az én kereskedéseimet szeretnétek lekövetni, akkor mindenképpen az én kereskedelmi tervemet is követnetek kell. The reason for this is because they're designed to follow my trading style. Na, az oka ennek, hogy ezek úgy vannak felépítve, hogy akkor leszünk sikeresek, hogyha ezt követitek. And so if you don't follow one of my trading plans, Hogyha nem követed valamelyik tervemet, you're going to see that it's going to be a struggle to win as many trades as we do. akkor meg fogod látni, hogy sajnos ez egy nagy kényszenvedés, hogy egyáltalán meg lehessen nyerni azt a kereskedést, hogy profitáljon. And number 3, És a harmadik, be very disciplined with what you're risking. nagyon-nagyon figyelj oda arra, hogy mit rizikózol, mit kockáztatsz. So these are some things you need to know if you want to start trading with me. Mindenképpen tudnod kell, és készülnöd kell erre, hogyha velem akarsz kereskedni. Now, how do you follow my trades? És akkor, hogy te hogyan követed az én kereskedésemet? This is a little bit redundant because it's similar to this. Ez egy kicsit azért hasonló az előzőekhez, ami mint egy ismétlés, visszautalok. But number 1, pick a trading plan. A legfontosabb, hogy válasz magadnak egy kereskedési tervet és stratégiát. Number 2, don't take all my trades, just the ones that you can. Nem kell az összeset kiválasztanod, az összes kereskedésemet, csak azt a néhányat, amelyre képes is vagy, amelyik időbe belefér. Number 3, leave your emotions behind.
Harmadik, hagyd az érzelmeidet máshol. Érzelemmentesnek kell lenni. And that one is a very important one És ami most nagyon-nagyon fontos, és talán ez a legfontosabb, because a lot of people close a trade too early because they are in negative at the moment. nagyon-nagyon sokan korán zárnak le egy kereskedést, mert abban a pillanatban mínuszosak. And so you're letting your emotions get you, that the fact that you are in drown down for a minute. Magyarul hagyják, hogy az érzelmek eluralkodjanak rajta, ahelyett, hogy egy kicsit még kivárnának, akár csak egy percet is. And number 4, be disciplined with your lot size or risk. És akkor a 4-es, hogy nagyon-nagyon legyél következetes azzal, hogy mennyit kockáztatsz. So if you guys notice, that one is repeated twice because Ez it's már also kétszer very is itt important. van. Ez kétszer is itt van, mert ez borzasztóan fontos. So let's talk about a little bit of a mindset and trading plan. A mindset ugye a szellemi beállítottság, és maga a kereskedési terv. And so the number one thing I tell everybody in my sessions Mindenkinek elmondom, és ezt mindenkinek elmondom az én képzéseim alatt, is that if you want to be successful, if you want to pass a challenge, you need to hogyha sikeres akarsz lenni, hogyha meg akarod csinálni a challenge-et, akkor mindenképpen, to have a good mindset. akkor nagyon-nagyon oda kell figyelned, jó beállítottságúnak kell lenned. And so the first thing that I tell people is to evaluate themselves. Mindenképpen fejlesztened kell saját magadat. How are you talking about you? Hogyan beszélsz saját magadról? Are you saying negative or positive comments towards you? Amikor magadról mesélsz, az negatív, vagy pedig pozitív módon teszed? Are you telling yourself that life is hard, that you can Azt make mondod magad... Sorry? Sorry. Are you telling Tehát azt yourself that mondod life is hard? Azt mondod magadnak, hogy az élet nagyon kevés, és ő nagyon kemény, és nem tudom megtenni a dolgokat. Or that you don't deserve this? Hogy nem is érdemlem meg a dolgokat. Or that maybe trading isn't for you? Vagy hogy egyáltalán a kereskedés nem is nekem való. Or are you telling yourself that you are the best? Vagy azt mondod magadnak, hogy én vagyok a legjobb. That you deserve this? Hogy megérdemlem. And that you're powerful? És hogy erős vagyok. And so, however you treat yourself, Ahogyan magadat képviseled, it's going to be reflected in your results. ez biztos, hogy meg fog jelenni az eredményeidben. This in trading and in anything else you do in life. És ez úgy igaz a kereskedésre, mint bármire az életedben. And so the next thing that you need to do is to practice manifestation. A következő, amit mindenképpen meg kell csinálnod, gyakorolni kell a manifestációt, tehát hogy a megjelenítést. Bob Proctor talk about the law of vibration and the law of attraction. Bob Proctor beszél a vonzás és a rezgés törvényéről. And so you need to, manifest what you want in life. You need to have it here and see yourself with it. Mindenképpen meg kell teremtened azt, amit akarsz az élettől. Látni kell a fejedben és érezni. And so a question you should be asking yourself every day, A kérdés, amit minden nap fel kell magadnak tenned, what are you willing to let go to change your life? mit akarsz megtenni azért, mit teszel azért, hogy megváltoztasd az életedet. And to remember Bob Proctor, he said, És Bob Proctorra emlékezve ő azt mondta, the only limits in our life are those that we impose in ourselves. az egyetlen határok az életünkben azok, amelyeket And so life doesn't have mi limits. tesszük ki önmagunkat. Az Life életnek doesn't have nincsenek limits. határai. Nincsenek határai az életnek. The only limits that life has are the ones that we put in front. Az életünknek csak azok a határai léteznek, amiket mi magunk teszünk oda magunk elé. Anything we put in our minds Minden, amit bele tudunk tenni a fejünkbe, el tudunk képzelni, will become a reality if we choose to. valósággá válik.
And so, with that being said, let's learn about some trading plans. Hát akkor beszélgessünk egy kicsit a trading plan, a kereskedési tervekről, stratégiákról. I have 3 different trading plans that you can follow. 3 különböző stratégiám van, amit tudsz követni. And you need to pick one. Egyet kell ezek közül kiválasztanod. The reason I have 3 different ones, it's because Azért van 3 különböző, mert not everybody is the same. az emberek is különbözőek. A lot of people like to make money quick, Sokan szeretnének gyorsan meggazdagodni, and a lot of people like to make money in a like small pace. és vannak, akik szeretnének apró lépésekkel haladni. And so let's talk about the flash trading plan. A flash plan, ez a nagyon gyors terv. As you can see over here, it's a guy running because this plan is fast. Tehát ez a figura itt azért szalad, mert ez tényleg egy nagyon-nagyon-nagyon gyors terv. This plan is fast, but it's also risky. Ez a terv nagyon gyors, ugyanakkor kockázatos. If you're not comfortable with risking a lot, then maybe this isn't your plan. Ha nem szeretsz rizikózni, kockáztatni, akkor valószínűleg ez nem a te utad lesz. And so we're going to talk about this side of the thing, the right side of the graph. A grafikonnak majd a jobb oldaláról fogok inkább beszélni. And the first rule for this plan is you have to create a weekly goal. Az első nagyon fontos szabály ennek a tervnek, hogy mindenképpen szükséges heti célt kitűznöd. If you have a TradeX Mastery account and you want to pass it, Hogyha van egy TradeX Mastery számlád és meg akarod nyerni a challenge-et, you need to create a weekly goal of percentage you want to make. mindenképpen meg kell határoznod százalékban a heti bevételeidet, heti profitot. Now, this rule right here Na most ez a következő szabály, is to help you be disciplined, ez abban segít, hogy következetes legyél. which is don't make 40% of your goal target per day. Naponta ne csinálj, ne termelj többet, mint az eredeti célodnak a 40%-a. And in order to do this, you need to create a daily goal. És ahhoz, hogy ezt meg is tud tenni, mindenképpen kell egy napi célt is kitűznöd. So now you guys know that life is all about goals. Az élet az bizony a célokról szól, And so is trading. és ugyanígy a kereskedés is. So now let's put that into numbers. Na most nézzük akkor a számokat. I'm going to give an example with the 50K account from Adok, TradeX. most amit mutatok, az az $50,000 számlához tartozó számok. So what's the number one rule? Na, mi is volt az egyes számú szabály? We need to create a weekly goal. Állítsunk be egy heti célt. So in this example, I have a 2.5% goal for the week. Na most ezenben a részben, ennél a számlánál 2,5%-os célt javaslok heti szinten. And so that means that in this week with the 50K account, Ami azt jelenti, hogy egy 50,000 számlánál erre a hétre az I need to make at $1,250. $1,250 kell hoznom. Now the second rule is Már kettes szabály ugye az volt, don't make 40% of my goal in one day. hogy nem szabad 40%-nál többet csinálnom egy nap a heti tervből. And so if this is my goal, I shouldn't be making 40% of this. Tehát, hogyha nem szabad, akkor az 1,250-nek a 40%-át megcsinálnom. And so my daily goal Így a napi célom should be $312. $312 lesz végül. Now, if you multiply that
by 5, Hogyha ezt hogyha megszorzod 5-tel, you should have no problem making this or a little bit more of your weekly goal. akkor egyáltalán nem okoz nehézséget elérned, vagy akár egy icipicit meghaladnod a heti célodat. Again, it's all about discipline. Ez igazából folyamatosságról és határozottságról szól. And in order to reach to your daily goal, Ahhoz, hogy elérd a napi célodat, if my daily goal is $312, then hogyha az én napi célom $312, akkor I need to make $104 per trade times 3. az azt jelenti, hogy kereskedésenként, tehát 3 kereskedésbe számolva, kereskedésenként $104 kell összehoznom. That means that I only have to take 3 trades per day to make my daily goal. Igazából ez azt jelenti, hogy bőven elegendő 3 kereskedést megtennem naponta, hogy elérjem a napi célomat. If you're trading the flash trading plan, Hogyha a flash trading tervet használod, you need to know that with this plan, akkor tudnod kell, hogy ezzel a tervvel the reason that it's fast, it's because we exit at TP1, TP2, or TP3. tudnod kell, hogy ez azért olyan nagyon-nagyon gyors, mert kihasználjuk a TP1, TP2, TP3-ast, ezek take profit pontok, tehát ahol kiveszed a hasznot. You pick which TP you want to exit. Te fogod kiválasztani, hogy melyiket akarod a TP1, TP2 vagy TP3-ast. But just know that your lot size will be different between the TP that you pick. De tudnod kell, hogy bármelyik TP-t választod, ott a lot size, tehát amit kockáztat, az különböző mértékű lesz. So if you decide to exit at TP1, Hogyha TP1-et szeretnél kivitelezni, you will make $104 with TP1 using this lot size. oké, akkor a 0,34-es kockázatot kell beállítani ahhoz, hogy $104 legyen. Now TP1-nél. listen, this is with the 50K account. Ez viszont az 50 000-esre vonatkozik. Nagyon kell figyelni, tehát az 50 000-esnél, TP1-nél 0,34-et kell beállítani, ahhoz ez a javasolt, hogy $104 legyen. If you have a 25K account, 25 000-esnél, this is half. 25 000-esnél fele az 50 000-esnek, logikusan a lot mérete is le fog feleződni, tehát nem 0,34, hanem 0,17. Now, if you have an 100K, then this should be double. Viszont, hogyha 100K-s számlád van, akkor ugye logikusan az 50 000-esnek a duplája, tehát akkor a TP1 az 0,68 lesz. Okay. Szuper. So right here, you're risking a lot, Itt nagyon sokat kockáztatsz. but you're also exiting the trade fast. Viszont nagyon-nagyon gyorsan tudsz haladni a kereskedéssel. If you don't want to risk a lot, Ha nem akarsz sokat kockáztatni, then maybe you should pick TP2 as your exit. akkor esetleg a TP2-nél kéne kilépned. You will still make $104, Még mindig $104 keresel, but it will be half of the lot size you use for TP1. viszont a kockázatot tőke az a fele akkora lesz, mint az előzőben. Again, if you don't feel comfortable risking that much, Hogyha nem szeretnél ennyit kockáztatni, nem érzed így jól magad, then maybe you can pick TP3 as your exit. akkor még mindig ott van a TP3-as a kilépéshez, You will still make $104, but you will risk a lot less. akkor még mindig megvan a $104, de sokkal kevesebbet kockáztat. But it will take you a lot longer because usually TP3 takes a little bit longer to hit. Viszont így sokkal tovább tart a folyamat, mert általában a TP3-at, mire eléri a rendszer, az azért időbe telik. And that's how this plan works. Így működik ez a flash plan. It's all about creating the goals and hitting those goals.
Ez mind arról szól, hogy meghatározzuk a célokat, és utána elérjük a céljainkat. If this isn't for you, that's okay. Let's review the other trading plan. Hogyha ezt úgy érzed, hogy nem neked való, nincs ezzel semmi gond, megnézzük a többi lehetőséget. Now, I actually have a scanner in AKASHX. Van egy szkennerem az AKASHX-ben, It's called Smart Cash. az a neve, hogy Smart Cash, okos pénz, de Smart Cash. And this scanner is designed for you to look at your own trades. Ez egy jó hely arra, hogy te is megnézd a kis saját kereskedéseidet. Using my strategy. Úgy, hogy ha az én stratégiámat használod, akkor könnyebben áttekinthető. And so if you're going to take trades from the scanner, Hogyha ebből a szkennerből szeretnél kiválasztani kereskedéseket, you need to use this trading plan. akkor a most következő tervet kell használnod. Now, this one is a lot more discipline as well. Hát ez egy sokkal szigorúbb és sokkal jobb odafigyelést követelő terv. Because the scanner is also very precise. Azért, mert a szkenner nagyon-nagyon precíz. And so we're risking 0.3% per trade. Kereskedésenként 0,3%-ot kockáztatunk, And we're taking 2 to 3 trades. és 2 vagy 3 kereskedést végzünk csak naponta. Now, the reason that this is very disciplined is because if you lose one, you stop trading. Itt nagyon-nagyon szigorúnak kell lenni, mert hogyha egyet is veszítesz, azonnal le kell állni. And so we're risking 0.3%, which is $150. Itt ugye 0,3%-ot rizikózunk, ami amúgy $150 jelent 50K-nál. To potentially make $300 and $450. Viszont ezzel akár tudunk $300-450 nyerességet is összehozni. These trades are fast. They're called scalping. Ezek nagyon-nagyon gyorsak, ezt hívják scalpingnak. But only using the scanner. De ezt csak a szkennerrel tudod használni. Again, if you lose one, you stop trading. Hogyha egyet is elveszítesz, aznapra leállítod a kereskedést. Now, this is what it will look like with your lot size with the 50K account. Ugye a lot méreteket nézzük, tehát a kockázati méreteket, akkor pedig ez így néz ki. And again, we're looking for a 1-1 ratio reward. Tehát 1:1 arányú visszatérítést nézünk. And now we'll talk about the third trading plan. És a harmadik terv, This trading plan is called Master Trading Plan. ezt ugye mesterkereskedési tervnek hívják, Master Trading. And this one is designed for those of you that don't want to risk a lot, but still want to see some progress. Ez azoknak szól, akik nem nagyon szeretnének kockáztatni, de szeretnének azért valami haladást elérni. And so with this one, we risk 0.1% per trade. Itt kereskedésenként csak 0,1%-ot kockáztatunk. 0.1 is not the same as 1. Az 0,1 az nem ugyanaz, mint az 1. I gotta make that very clear because I had people before risking 1% because they thought that it was 0.1. Ezt nagyon-nagyon tisztába kell tenni, mert vannak olyan emberek, akik keverik az 1.0-át a 0,1-jel, és nagyon nem mindegy. So we risk 0.1 and we take 3 to 5 trades per session. Tehát 0,1%, és 3 vagy 5 kereskedést viszünk sessionönként, ugye nyitvatartásonként. If you were to lose 5 trades in a row, Hogyha most elveszítenél 5 kereskedést sorban, you would lose $250, akkor $250 veszítenél nagy valószínűséggel. which is not a lot in a 50K account. Ami amúgy egy $50,000 számlánál nem túl nagy. And your potential win can go from 500 and more.
Viszont a lehetséges nyerésed, tehát a profitod, az $500 vagy akár több is lehet. Now, the reason that this plan is the way it is, Az ok, hogy miért pont ilyen ez a terv, it's because it's divided in two sides. mert ketté vágtuk magát a tervet, két oldala van. One, the positive accounts, and the other one, the negative accounts. Az egyik ugye a pozitív számla, amikor pluszba vagy, a másik a negatív, amikor mínuszos a számlád. If your account is positive, it means you have some profit. Akkor pozitív a számlád, amikor van rajta egy kis nyeresség. So for example, if you have a 50K and you have 50,200, that means you have 200 in profit. Tehát, hogyha van egy 50 000-es számlád, és abból azon $50,200 van, az azt jelenti, hogy $200 nyerességet termeltél. And so if your account is positive and we hit TP1, you don't do anything. Amikor ennél a számnál, pozitív számnál, amikor eléred a TP1-t, akkor nem kell csinálnod semmit. If we hit TP2, then you move your stop loss to the entry point and you close partials. Amikor elér a TP2-t, akkor a stop loss-t, tehát majd nem jut eszembe, hogy tehát a stop loss-t fel fogod vinni a belépési pontodra, és lezárod a részkereskedést. Close partial means that you're closing half of your position and you're securing some profit. Ez a részkereskedés, amit mondom, ez azt jelenti, hogy a felét kockáztatott tőkének lezárod, és így kevesebbet veszítesz, és esetleg már is profitot termelsz. And so you already have some profit made, and if the trade goes back to the entry, you won't lose anything. Ez azt jelenti számodra, hogy már most termeltél egy kis profitot, és hogyha visszalép a kereskedés, tehát rosszabbodik, akkor meg tudod menteni a pénzedet. Now, if the trade keeps going and it didn't hit the break even and it hits TP3, Hogyha viszont a kereskedés tovább megy, és eléri a TP3-at, then you move your stop loss to TP1 or TP2. akkor a stop loss logikusan bevállítod vagy a TP1 vagy a TP2 helyére. If it comes back, you're not gonna lose. In fact, you're gonna win. Hogyha mégiscsak visszafelé jön, tehát rossz irányba fordul, akkor sem fogsz veszíteni semmit, sőt, még nyerni is fogsz rajta. And now you do the same thing with the other TPs. You move your stop loss up and up according to the previous TP. Az összes TP pontnál, tehát a TP4-nél, TP-nél, 5-nél pont ugyanezt csinálod, tehát a stop lossodat azt fogod átállítani. Now that's if your account is positive. De ez csak akkor, hogyha pluszos a számlád. If you have a negative account, meaning that your balance is not longer at 50K, but 49,800, Hogyha negatív a számlád, ami azt jelenti, hogy a számlád már nem 50 000-es, hanem mondjuk $49,800 ér, then you need to be very disciplined with this side of the graph. akkor rettenetesen be kell tartanod ezt az oldalát a táblázatnak. At TP1, you must close partials and move your stop loss to break even. A TP1-esnél le kell zárnod azokat a részeket, tehát részlezárást kell végezned, és a stop loss-t be kell állítanod a belépési ponthoz. If you see here, we don't have that rule for positive accounts. Ahogy látod, a pozitív pluszos számlánál ez a szabály nem érvényes. And the reason that we have it at the negative account is because És ez azért fontos a negatív számlánál, you cannot afford a loss. mert egyszerűen nem engedheted meg magadnak, hogy bármennyit is veszíts. You want your account to grow, therefore you cannot afford a loss. Azt akarod, hogy növekedjen a számlád, egyszerűen nem engedheted meg magadnak a további veszteséget. You will close partials, which means you will make some profit. Le fogod zárni a részeket, ez azt jelenti, hogy mindenképpen csinálsz egy kis profitot, And if the trade comes back and it takes you out, you're not going to lose anything. és hogyha visszafelé, tehát tovább esik a kereskedés értéke, semmit nem fogsz veszíteni. And now the other TPs is similar here. As we hit TP, you move your stop loss to the previous TP.
A többi TP-nek a beállítása hasonló, mint a másik oldalon, tehát igazából a TP2-nél a stop loss-t állítod, ugyanúgy a TP3-nál is a stop loss-t állítod. If you have questions about these videos, then you can either watch this session replay that, this is going to be recorded, Hogyha ezzel kapcsolatban kérdésed van, akkor majd nézd meg ennek a mostani videónak a felvételét, mert ugye felvettük, or you can come here to the Academy and watch these other videos. vagy pedig gyere be az AKASHX Akadémiába és nézd meg ezeket a videókat. Okay, but that's it. If you want to learn the Smart Cash Scanner, I also have a video about it. De hogyha mondjuk a Smart Cash Scanner, tehát az okos pénzszkennert akarod megtanulni, arról is van oktatóanyagom. And that's it. Honestly, the best advice I can tell you guys Igazából ennyi. A legjobb tanács, amit tudok neked adni, is to follow the indications hogy kövesd a jelzéseket, that people with results are telling you. hogy azok az emberek, akiknek már eredményeik vannak, amiket mutatnak neked, a példákat. Trading is amazing, A kereskedés fantasztikus. and I wouldn't have anything in life without trading. Én nem jutottam volna semmire, semmim nem lenne a kereskedés nélkül. But trading isn't just about money. De ez nem csak a pénzről szól. Trading will also help you as a person. Az elkereskedés az képes neked segíteni, mint egy személy számára, It will help you create a better mentality, hogy sokkal jobb mentális állapotban, sokkal jobb legyél mentálisan, and be the best and better version of yourself. és mindig a jó, és még jobb önmagaddá váljál. And that's all I have for you guys today. Thank you so much, Susanna, for that translation. It was amazing. Thank you. És ez az, amit szerettem volna számotokra elmondani, és köszönöm Zsuska a fordítást. Joel, again, you did amazing. Joel, megint fantasztikus voltál. I know that Laszlo and his team wanted to ask a couple of questions. Is that okay, Is that okay, Joel? Yes. Tehát most van az, hogy László és a csapat feltehet kérdéseket. Szenzációs volt, nagyon sokat tanultunk, köszönjük a tudásodat. It was great, we just learned a lot, and thank you for your knowledge. Óriási, hogy ezen a területen ilyen fiatalon ekkora sikereket értél el, és ennyi embert oktatsz. It's unbelievable that in such a young age you have so many, such great opportunities and you are teaching so many people. És akkor feltennénk egy-két kérdést, amit a partnerektől kaptunk. We would like to ask some questions what we received from partners. I try to translate, but I will do my best. Thank you. Ha valaki nagyon elfoglalt, akkor mi az a minimális idő, amit ezzel naponta érdemes foglalkozni, hogy eredmények legyenek? What do you think? What is your opinion if somebody is really busy? What is the shortest time what he or she needs to spend with this thing, with this business? Okay. If someone is really busy, they should at least dedicate 1 hour a day. Az napi 1 órát azért rá kell szánni. Because I know everybody has 1 hour available in the day. Pontosan tudom, hogy mindenkinek van legalább 1 órája egy nap. We all watch videos on Instagram, Facebook, TikTok, and the last you know, you spend 2 hours scrolling down. Igazából naponta mindenki nézi a Facebookot, a TikTokot, meg az összes egyebet, és ezzel minimum 2 órát eltöltesz naponta. So 1 hour in AKASHX will help you, one, learn, about a strategy. 1 órát töltesz az AKASHX-on, és az simán megtanít téged egy stratégiára. And then 2, you could learn how to use the scanner. És ráadásul még azt is megtanulod, hogy hogyan használod a szkennereket. And make money yourself without depending on, my trades.
és tudsz magadnak, saját magadnak pénzt termelni, anélkül, hogy akár az én kereskedéseimtől függnél. Ez szenzációs, és egy szakmát lehet elsajátítani rendszeres egy óra We can learn a new ráfordítással. professional on this way. És nagyon-nagyon élvezzük, hogy a Tap to Trade az lehetőséget ad akár ennél kevesebb idő ráfordítással eredményt elérni. And we really enjoy that tap to trade can save us time. That's true. Tap to trade. A Tap to Trade a gyorsítóság sokszor. So tap to trade is racing line for most of us. Olyan kérdés érkezett, hogy az AKASHX-en belül mit jelentenek a csillagok? 1-től 5-ig vannak csillagok. There is a question that within AKASHX there are stars from 1 to 5. What do they mean? Originally, they meant the quality of the trade. Igazából eredetileg a trade-nek, tehát annak a kereskedésnek a minőségét jelenti. But for me, every trade that I call, I have to be 100% confident that it's the best trade. De Joel számára minden egyes kereskedés, amit lehív, ő neki 100%-ig biztosnak kell abban lenni, hogy ő, tehát abszolút magabiztosnak kell lenni, hogy az egy jó kereskedés lesz. So every trade I call, it's going to be 5 stars. If we lose, that's okay. If we win, that's okay. I don't pay attention to the stars. Ő igazából nem figyel oda a csillagos beosztásra, minden egyes kereskedés, amit lehív, az jó, ha sikerül, sikerül, ha nem sikerül, nem sikerül. Köszönjük. Amikor a profitot Thank you. kiutaljuk hetente a bitcoin számlára, ami miatt nagyon-nagyon sok embernek szimpatikus, vannak-e, illetve milyen költségei vannak, ha vannak az utalásnak, Okay, kiutalásnak? on Fridays, when we withdraw, of course we withdraw our profit. Does it have any surplus? Does it have any other fees? No. So when you withdraw your profits, it will go straight to your crypto wallet, and that's it. Semmiféle egyéb költség nincs, csak kimegy a számládra és kész, a kriptoszámládra. Szenzációs. A That's low good. risk, low risk mit jelent? A Telegram értestésekbe jött hozzám egy ilyen kérdés. Okay, in the Telegram channel, sometimes we can see that it's a low risk trade. Low risk. God. That was What does good. it mean? That was good. So that means, okay, give me 1 second. I'll pull up something. Mutat valamit nekünk. Let's see. Sometimes I used to do this a lot more, but not now since we have 3 different trading plans. Régebben sokszor csináltam ezt, de mostanában, mióta 3 különböző tervvel dolgozok, már nem csinálom. But I used to put on the notes 0.1%. A low risk az azt jelenti, hogy 0.1, Yeah. tehát hogy 0,1 And this was százalékot because tesz. at the time I only taught you guys the master trading plan. Ezt még akkor csináltam így, amikor még csak a master trading tervet tanítottam, vagy használtam. Which Akkor we volt a know- low risk. Which we know we only risk 0.1%. Ahol amúgy ugye úgy tanítottam, hogy 0,1%-ot, tehát az a low risk, azt tanítottam, hogy csak annyit kockáztatunk. But now I don't do that because it's up to you, to choose the trading plan. De most már nem így csinálom, mert igazából most már te döntöd el, hogy melyik terv szerint fogsz haladni. Oké, köszönjük. you. Lehet egyszerre több stratégiát követni, érdemes-e mondjuk 2-t? Somebody is asking if he or she can follow in the same time 2 different strategies. Yes and no. Igen is, meg nem is. I like to teach people to focus on one thing at the time.
Én azt szeretem, én arra tanítok mindenkit, hogy egyszer egy dologra figyelj. Because we all know that we require 10,000 hours to become a professional in anything. Mert igazából mindannyian tudjuk, hogy legalább 10 000 órára van szükségünk ahhoz, hogy valamilyen profik legyünk. And so if the person has spent 10,000 hours with, one strategy, then yes. Hogyha azt a 10 000 órát egy stratégiára szánod, akkor igen, tök jó. But for now, if that person is brand new, they should focus on one thing so that they can see results fast too. Hogyha most indulsz, ha most csatlakozol be, akkor csak is kizárólag egy dologra figyeljél egyszerre. The one thing that I love about Joel Az a dolog, amit én imádok Joelben, is if you notice, he's focused just on gold. hogy igazából ő csak a célokra fókuszál. When you see other traders, they're trading everything. Hogyha megnézed, a többi kereskedő mindenbe belekap. I have a feeling no matter what happens in the future, Nekem az az érzésem, hogy tök mindegy, mi történik a jövőben. I believe gold's going to be very important. A célok mindig nagyon fontosak lesznek. So that's why I love and tell my people to follow Joel. Én ezért nagyon-nagyon szeretem Joelt, és azt mondom mindenkinek, hogy őt kövesse. Következő kérdés, amit megkaptam, Next question. hogy használ-e trailing down-t? So, the next question is about trailing down. Do you use it? When and how? Yes and no, because Igen I is, don't- nem is. I don't technically use it, but in the Technikailag nem használom, de master trading plan, you're supposed to use it by moving the stop loss to the TPs. igen, de a master planben mindenképpen használnod kell, amikor a TP1-eket meg a stop loss-t állítod be egymáshoz And képest. so that's a way of trailing stop trading style. Igazából ez is egy ilyen a trailingnek a megállítását célzó technika. But usually with trailing, you set a specific amount of pips that you want the trade to move. Igazából a trailinggel azt tudod beállítani, hogy hány pipet mozog fel vagy le a But rendszer. my TPs could be different in pips, and so yes, I use trailing for the master, but it has to be specific for the TPs. Tehát igazából igen, mert használom a masternél, de amúgy meg specifikusnak kell lenni a tipiknél beállításban. Tehát a TP-knél. Nem tipi, TP. Magyarul. Következő kérdés, köszönöm. Ha van 3 olyan barátom, aki szintén velem együtt elkezdeni ezt tanulni, akkor mikortól nem kellene nekem fizetni a havi előfizetési díjat? Okay, I have 3 friends who would love to start the whole journey together with me. So, what is the first time when I don't have to pay for my AKASHX account? When you refer 3 people, So as soon when you refer 3 people, that let's start. I start in October, but I have in October 3 people. So October will be free for me, or November will be. November will be free for you. Okay. Remember. Tehát amikor belép a 3, tehát ugye az első hónapban mindenképpen kifizeted magadnak az accountot, megveszed, utána behozod a 3 embert, és így a rákövetkező hónap lesz számodra ingyenes. And not only will be free, but you will make money. You'll make $120. Ingyenes, és még csinálsz is $120. Laszlo, I also want to be courteous of Joel's time. He's got back-to-back Zooms, so we need to call it a day or a night for you guys. Okay, I have only one last question, okay? Okay. Következő kérdés. Mit javasolsz Joel, aki most kezdi, az inkább a tap-to-trade-del lassan, de biztonságosabban építse a portfóliót, vagy a trade alertekkel
ő maga kereskedjen és állítsa be a dolgokat. What is your advice for those who are newbies? Start with tap to trade or use trade alerts? Which is more safe for them? They both work. Mindkettő nagyon jó. What I would suggest a brand new person is to watch this session. De én azt javaslom az újaknak, hogy nézzék meg előbb ezt a videót. Because the first thing that someone new needs to do is to pick the style that they like. Mert a legfontosabb, mielőtt igazából belevágsz, hogy válasz ki azt a tervet, azt a stílust, amit te követni akarsz. And so they can choose both tap to trade or trade alerts, but they need to make sure that they're following a trading plan. Igazából mind a kettőt választhatod, de nagyon-nagyon biztosnak kell lenni abban, hogy tényleg követed a mentort és a trading tervedet. Now, if the person has time, then trade alerts. If the Hogyha person van egy doesn't kis have ideje, akkor a trade alertek, és ha nincs ideje, akkor TTT, tap to trade. exactly. Nagyon-nagyon hálásak vagyunk mind Joelnek, mind pedig Robertnek, hogy összehozták és segítettek nekünk elindulni ezen az úton. We are really appreciate you and Robert that we could start this way, this road to our success. Mi magyarok nagyon gyorsan fel fogunk zárkózni hozzátok. We Hungarians will very soon close up to you. Nekünk óriási segítség egy ilyen eszköz. It's a great tool for Hungarians. Csak külföldön élő barátainknak is meg fogjuk mutatni. And we will show it to all our friends in foreigner countries. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy itt voltatok. We really say thank you to be with us. Thank you, Laszlo. You're an incredible leader. Köszönjük, Laci, fantasztikus vezető vagy. Thank you, Joel. Thank you, Susanna. Köszönjük, Joel, köszönjük, Zsuzsanna. Thank you, Susanna. Thank you, Laza. Thank you, Robert, for everything you guys do. Thanks, Joel. God bless. Thanks, Good night. Robert. Hölgyek, Jó urak, éjszakát! ha még itt vagytok, akkor gyorsan egy kis emlékeztető a legkitartóbbaknak. Some words from Laszlo to the team. Okay. A legkitartóbbaknak, hogy hónap végéig, akik elindulnak az AKASHX programba, akár csak egy havidíjas opcióval, akkor ne felejtsétek el, hogy $10,000 kihívás számlát adnak ajándékba, azaz nem neked kell a számládra föltölteni azt a 3,67 millió forintot, hanem a kihívás programba részt tudsz venni, és ennek az összegnek a profitjából fogod tudni akár finanszírozni az életed különböző részeit. Másik opció, hogyha ezt a tevékenységet nem magányos farkasként szeretnéd folytatni, hanem mondjuk egy mikroközösséggel, akkor képzeljétek el, van egy olyan opció is, hogyha 10 barátoddal együtt indultok ebbe a hónapba, lesz 10 barátod, aki szintén kipróbálja ezt a tevékenységet, akkor egy $100,000 számlát írnak jóvá neked, amivel elkezdheted ezt a programot. Ez egy nagyon-nagyon gáláns, finoman fogalmazva, és gáláns ajánlat, úgyhogy érdemes ebbe egy picit mélyebben belemenni. Ez már egy technikai képzés volt, és a jövőben folyamatosan fogunk ilyen szakmai eseményeket csinálni, hogy a lehető legnagyobb betekintés és rálátása legyen a hazai közösségnek. Mindenkinek jó tanulást, jó egészséget és jó pihenést kívánunk. Sziasztok! Thank you everybody!